Ócska vállalati videók. Nézzük meg, mit okozhat egy rossz minőségű céges videó. Hadd idézzem dr. Újszászi Bogár László urat. Ugyanúgy, mint amikor megnézzünk egy vállalati videót, és azt látjuk, hogy ócska. Akarva, akaratlanul kondicionáljuk azzal az adott céggel, pedig ha racionális lenne az ember, nincs összefüggés a kettő között. Csak hogy az ember nem így működik. Bogár úr szerint az emberi agy egyszerűsíteni fog, hogy spóroljon a kognitív energiával. Mondok egy példát. Fáj a fogad, és elkezdesz keresni fogorvost. Találsz kettőt, ami szimpatikus a weboldal alapján. Megnézed a videóikat. Az egyiknek nagyon szép, nagyon impozáns videója van, a másiknak pedig ilyen gyengébb minőségű. Melyikben fogsz megbízni, melyikhez mész el szívesebben? Vagy mondok egy másik példát. Budapesten van több száz vagy több ezer ingatlanos. Hogyha legalább egyen volt rossz tapasztalatod, hajlamos vagy az összes ingatlanost megutálni. Ugyanez az autószerelőkkel. Ki az, aki úgy érzi, hogy már átverték egy szervizben? Onnantól kezdve nem nagyon fog megbízni az autószerelőkben, pedig a többiek nem tehetnek róla. Ha van egy negatív tapasztalatunk, nem csak egy céggel, de akár egy egész szakmával kapcsolatban, hajlamosak vagyunk azonnal leírni őket. Ezért nagyon fontos, hogy minden, ami megjelenik a cégedről, kép, videó, weboldal, prospektus, az kiváló minőségű legyen. Tehát bátran kimerem mondani, hogy gyenge minőségű videókkal ügyfeleket fogsz veszíteni. Mi a Butacsik Médiánál azon dolgozunk, hogy minden cég kiváló minőségű videókat kapjon. Egy jó minőségű videónak a feltétele a szakértelem, a tartalom és a technika. Ez nem feltétlenül jelent több millió forintos költséget, mi sem ilyen áron dolgozunk. Nézd meg a referenciáinkat, és ha tetszik, akkor kérj ajánlatot. A döntés a tiéd.